A 7 éves Annával és a 2 éves Alizzal érkezik a nagymama a gyermekfogászatra. A kislányok cseppet sem féltek, készségesen mutatták meg fogaikat. Nincsen probléma, csak Aliznak jönnek a fogacskái, és kíváncsi voltam, hogy egészségeseket, tehát most törnek elő a fogai. És ugye erre voltunk kíváncsiak, hogy minden rendben van-e. Mindig észrevesszük, amikor jönnek a fogai, mert sokkal nyugtalanabbul alszik, aznap éjjel van, amikor kicsit hőemelkedése van. Azt hogyan lehet elérni, hogy a gyerek ne féljen a fogorvostól? Hát talán a fogorvos személyiségétől is függ a dolog, tehát hogyha mosolygósabb a fogorvos, akkor bátrabban kinyitja a száját a gyerek. Kárász doktornő jól ismeri a fogzással járó problémákat, amelyeken lehet enyhíteni. A fogváltás az nem akkor indul, amikor az első tejfog előbújik, ez sokkal korábban már elindul ez a folyamat, körülbelül 2-3 hónapos korban már elkezdődik. Ilyenkor azt vesszük észre, hogy a nyálelválasztás az egy kicsit fokozottabb, az íny esetleg már elkezdhet duzzadni, és sokkal nyűgösebb a kisbaba, mint amilyen korábban volt. Ilyenkor segíthetünk rágókával, vagy hűtött rágókával, hogyha ezt rákcsálja, akkor ez masszírozza a fogínyét, kicsit enyhül a fájdalom. Vannak olyan gélek, amik szintén fájdalomcsillapító és gyulladáscsökkentő hatóanyagokat tartalmaznak, ezekkel is segíthetünk a babáknak. A doktornő szerint maga a fog előtörés 4-6 napig tart. Hőemelkedés előfordulhat, az egy teljesen normális kísérő tünete a fogzásnak. Láz az általában inkább azért szokott előfordulni, és erősebb hasmenés is, mert hogy ilyenkor egy ilyen állapotban a babák sokkal fogékonyabbak a fertőzésekre. A fogápolást már babakorban tanácsos elkezdeni. Amikor megszületett a kisbaba, azonnal egy steril gézlappal töröljük át a száját étkezések után, majd amikor kibújt az első fogacska, akkor vannak újra húzható kis fogkefék, amikkel tisztogathatjuk a fogat, nagyon puha sörtéjű fogkefét is választhatunk. Fogkrémről viszont nem kell még egyelőre gondoskodnunk, csak olyan 1,5 éves kor körül. Annánál már elkezdődött a fogváltás. Én kihúztam, mert már nagyon mozgott. És mit kell azért tenni, hogy ilyen szép fogaik legyenek a gyerekeknek? Fogat kell sokszor mosni, azért, hogy szépek legyenek, és hogy ne jöjjön a fogma. 2 olyan eszközünk van, ami nagyon nagy segítség ebben. Az egyik az a lézeres fogszuvasodás mérőkészülék, ami megmutatja azt, hogy pontosan milyen mértékű ez a szuvasodás, mennyi a foganyagveszteség, mennyire sürgős a beavatkozás. A másik pedig egy olyan terápia, ózonkezelésnek hívják, ami nagyon gyors és teljesen fájdalommentes, fúrás, mindenféle kellemetlenség nélkül leállítja a fogszuvasodást. Fontos a tejfogak ápolása, hiszen a maradandó fogak csak a káros baktériumoktól mentes közegben tudnak egészségesen kibújni.